velünk. Martinák Jánosné Csipke Rózsika álmokból ébresztette fel a Sátoraljaújhelyi Magashegy tövében egykor élt múzsákat, költőket, neves közembereket. Az újhelyi diákok baráti körének találkozóján a nyugdíjas irodalomtanár bemutatta készülőben lévő kötetét. Az alkalom különlegességét az adta, hogy a kötetben szereplő verseket olyan emberek adták elő, akik egykor Martinák Jánosné tanítványai voltak. Szülőföldem bűvös, bájos tája, örömkönnyes szemmel nézek rája. Újra látom bérckoszorús tónád, újra hallom azt a kedves nótát, amely gyermekálmaimat szőtte. Honnan jött az ötlet, hogy egy ilyen délután szervezzenek? Ki az, aki előad, és miért ő? Nem sokára ünnepeljük városunk születésnapját, és gondoltuk, hogy az Újhelyi Napok rendezvénysorozat előtt, tehát egy kicsit mi előrébb csináljuk ezt, és úgy gondoltuk, hogy az újhelyi diákok baráti körének minden hónapban van rendezvénye, és mi önképzéssel is foglalkozunk, irodalom, történelem, társadalom, tudomány, természettudományos előadások vannak, és gondoltuk, hogy most Újhelyhez kötjük, és megtudtuk, hogy Enikőnek, Martinák Jánosnénak van egy félkész műve, a Múzsák a Magashegy tövében címmel, és gondoltuk, hogy az Újhelyi Napokhoz kötődve, meg nem sokára lesz a Fényes Újhely vetélkedője a Városvédő és Szépítőnek, tehát, hogy azt is hozzákötöttük, és gondoltuk, hogy az újhelyiek biztos szeretik Újhelyt, szeretik az irodalmat, és ezért gondoltuk, hogy ez most egy nagyszerű dolog lesz, meg olyan is van benne, hogy hát biztos Enikő szeretné kiadni ezt a művet, és ha így meghallják, hogy miről is szól, meg milyen művek vannak benne, akkor biztosan könnyebb lesz majd elintézni, hogy kiadathassa. Mi az, amit megismerhetnek innen Sátoraljaújhelyről, a Sátoraljaújhelyiek? Van újdonság, amit el lehet nekik mondani az irodalom területéről? Én azt hiszem, hogy nagyon sok minden újdonság van. Tulajdonképpen az egész újdonság lesz, mert ugyan van Molnár Borbála utca, Fejes István utca, de hogy ki volt Molnár Borbála, ki volt Fejes István, ki volt Bajusz József, ki volt Németh Pál, és még sorolhatnám, azt nagyon-nagyon kevesen tudják, és ennek a könyvecskének ez lett a tartalma. De hát a múzsák, ugye a cím azt jelzi, hogy kicsit ki is szélesítettem, mert az irodalom, illetve a költészetet leszűkítettem, de az irodalom mellé mindig ott van a történelem is, és hát ott van mögötte a város, annak a szelleme, gondolkodása, és az a 750 év, ami mögöttünk van, az tulajdonképpen 750 emberi sorssal leírható, és ezek közül vannak a költők. Honnan jött az ötlet, hogy itt tulajdonképpen azokat a verseket, amiket ön kiszemezgetett a könyvből, ezt kik is mondják el? Tanítványaim, barátaim és kollégáim. Hogy az ötlet honnan jött, nem én szemezgettem, én egy mintát küldtem nekik, mindenki magának választott, megtámasztottam magamat. Én egy csapatjátékos voltam, 30 évig itt tanítottam, és ez bennem munkálkodott, és hogyha most valamit nem jól csinálok, akkor jön majd mögéim a csapat, és megemel, és így gondoltam, hogy ennél jobban a tanítványaimra, a barátaimra, a kollégáimra jól lehet támaszkodni. Ön, ha jól tudom, verset is fog mondani. Hogyan vette ezt a fölkérést? Jaj, hát úgy van vele az ember, hogy aki magyar tanár, az megszokta, hogy hát bemutatja a verset. De hát most biztos fog remegni a lábam, és megkérdeztem Enikőtől, hogy ugye tanárnéni nem kell könyv nélkül megtanulni a verset. Hát mit tudom én, az, hogy emberek előtt beszélni, az más, még egészen más egy művet, de nagyon jó verset kaptam. Milyen verset kapott? Miről szól? Jaj, hát arról szól, hogy hűnek kell maradni a tájhoz. És valahogy úgy átéreztem, mert hát mondjuk ez nem a riportba való, hogy a gyerekeim elmentek innen lakni, és akkor gondolkoztunk, hogy el kell menni innen Újhelyből. De ez a vers olyan, hogy ha én innen elmegyek, akkor meghazudtolom ezt a verset is, meg önmagam is. Ön is egy olyan ember, akit felkértek, hogy verseljen ezen a mai délutánon. Milyennek találja egyáltalán magát a gondolatot, magát a kezdeményezést? Nem először kért fel engem Martinák tanárnő, valamikor magyar tanárom volt. Egy évvel ezelőtt egy múzeumbeli
verseket, vagy sok-sok verset kellett bemutatni, akkor is a férjemmel együtt, meg én is szerepeltünk. Nagyon örülök ennek a felkérésnek, mert úgy érzem, hogy nem szakadt meg a kapcsolat a tanárnőm és én közöttem. Milyen verset kapott, vagy választani lehetett? Hogy működött ez? Több írónak a művét elküldte a tanárnő e-mailen, és én ebből egy verset választottam, egy gyermekekről szóló verset. Érdekli az ilyen téma az itteni embereket? Tehát az újhelyieket érdekli, hogy Újhely milyen volt régen, az újhelyi emberek milyenek voltak régen? Én azt gondolom, hogy érdekli az újhelyi embereket, hát rengeteg ember eljött most is, úgyhogy valószínűleg érdekli az, hogy hogyan éltek Újhely polgárai valamikor. Most is polgárvárost építünk, azt tudom, hogy az a cél, hogy minél több ember sétáljon, használja a létesítményeket, polgárvárost építsünk újra azt, amit valamikor itt Újhelyt belengte. Visszajöttek a régi diákkori emlékek a magyar órákról? Igen, mindenképpen, amióta tanárnő szólt, nagyon sokat gondolok a régi diák évekre. Igen, valamikor nagyon sokat szavaltam. A mezőgazdaságiba jártam, és ott nagyon sokat szavaltam annak idején. Borút-Elemér, ismerős hely. Itt jártam én Hajdan iskolába, itt éltem át annyi szép napot. A gyermekévek édes korszakában, midőm még vágyam báb után kapott. Ó Istenem, ha visszagondolok szép időkre, hullnak könnyeim. Itt a vénfák, ott az ősromok, mindegytől egyik ismerőseim. Talán egy olyan oldaláról ismerhetik meg az itt lakók az igazgató urat, amit nem sokszor csillant meg, vagyis hát nem tudjuk, honnan jött a fölkérés, vagy hogyan fogadta. De először is iskolánk egyik tanárnőjét, Martinák Jánosnét, Enikő néni kért meg arra, hogy ezen a mai felolvasó esten, hogy így mondjam, Borút-Elemértől az Ismerős hely című verset olvashassam fel, amit én nagyon szívesen teljesítek, hiszen ez a mai délután tulajdonképpen egyfajta időzés a Szepsi Lackó Máté mezőgazdasági iskola és mezőgazdasági szakképzőiskola és kollégium történetének, illetve annak, hogy Enikő néni annak idején ott tanított, és megnézzük a felolvasó esten résztvevő tanárok, hölgyek, urak, nagy része mind valamilyen módon kötődik ehhez az iskolához. Nem furcsa ez egy kicsit, hogy most már ön dolgozik ott, és az előadó hölgy már nem? Hát egy kicsit furcsa persze, mert hogy Enikő nénit én eleve úgy ismertem meg, hogy ő már nem dolgozott az iskolában, hanem így vissza-vissza járt néha, és igazából mi a Sátoraljaújhely történelmében, illetve az Zemplén történetével kapcsolatban kerültünk mi kapcsolatba, így tehát ismerkedtünk össze, és nagyon sok mindent tanultunk egymástól, hogy úgy mondjam, az én kutatásaimból is ő is felhasznált, illetve én is az ő most tulajdonképpen összefoglalt művében, a Múzsák a Magashegy tövében című művében nagyon jól foglalta össze azt az irodalmi munkásságot, ami itt Zemplénben folyt, és ez szinte ilyen nem is volt, aki így összegezte volna ezt az időszakot, ezt a korszakot. Fontos az, hogy itt Sátoraljaújhelyben ezeket a régi időket, ezeket az egykor itt élt embereket megismertessük? Hú, hát az nagyon fontos, persze. Hát szerintem ez nagyon fontos. Én több éve próbálok erre így valamilyen módon, akár a kutatásaim, akár azzal, hogy így megjelentett munkákban, tehát írásokkal, a Szép halom kiadványokban szerepeltettem, például Dókus Gyula, akkor különböző zempléni családok történetét próbálom itt megismertetni az itt lakókkal, hogy visszagondoljunk arra, hogy ahogy most kinéz Sátoraljaújhely, az tulajdonképpen ezeknek az embereknek köszönhető. Ugye egyrészt nyilván tehát fizikailag, tehát hogy milyen épületek vannak az utcákon, másrészt pedig azzal, hogy szellemileg milyen hatalmas nívója volt ennek a városnak, mondjuk akár a 19-20. század fordulóján. Hány ember szerepel a könyvben? Nem számoltam meg, de 20 költőről részletesen, de hát ez csak egy töredéke a lehetőségnek, hiszen ez egy folyamat kezdete. Én azt hiszem, hogy még fogok ezzel foglalkozni, de hát már egy éve ezen dolgozom, úgyhogy még van időm a továbbiakra is, de a költőkön kívül itt élő politikusok, közemberek, orvosok, ügyvédek,
Nagyon sok olyan emberrel találkoztam, személyes ismerettséget kötöttem velük, mondhatnám, hiszen éjjel álmomban is már velük foglalkoztam a végén, akik hordozzák ezt a újhelyi szellemet, és így ebben a könyvben is szerepet kapnak. Miért fontos, hogy fontos az, hogy a mostani emberek tisztában legyenek ezzel a részével a város történelmének, a város egészének? Hát ez a legfontosabb. És nem kell ehhez nagy dolog. Csak annyi, hogy felélesztjük. Csipka Rózsika álmot alszanak, felélesztjük, besorolódnak a saját életünkbe, részévé válnak, és ezzel már is sugározzák azt az új helyi szellemet, amiért megkeresgéltem őket, és amivel mi mindenképpen gazdagabbak leszünk. Szólj, vagy elmondom, ne tovább, ismerlek egészen, nékem üres